játékot is, egy videó formájában, és egy gyors értékelésre lenne szükség. Megvoltatok-e velünk elégedve, ha nem, akkor miért nem? Igen. Jól érezteitek-e magatokat? Hozzátudtunk a járványhoz, hogy ez a nap szebb legyen, mint ez átlagos. És akkor így összességében mondjuk azt, hogy egy 1-től 10-ig terjedő skálán az egész napot tekintve egy díszítés fotó. 11. Ezt jól esett volna. Akkor, ha jól értsük, akkor ajánlanátok minket másokra. Igen. Mindenkit, minden. Nagyon szépen köszönjük. Mi köszönjük. Örülünk és köszönjük szépen a bizalmat, amit adtatok iránk, mert ez nem kis dolog. És hát szerintem mindenki nevében mondhatom azt, hogy nagyon örülünk, eljöttünk és legyetek nagyon. Köszönjük szépen.